Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személy, mi van vele, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, és kezdjünk is hozzá. Lássuk akkor, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett kedvessel, mi a helyzet vele. Mi a helyzet ezzel a szeretett kedvessel? Lehetséges, hogy leköti a munka, vagy leköti magát a munkával, mert túl sok minden feszíti belülről, túl sok minden van, amivel nem akar szembenézni. Nagyon is úgy gondolja, hogyha ő túl sokat figyel befelé, az árt neki, és ennek a megakadályozására szolgálhat esetleg a sok munka, ugyanakkor pedig lehetséges, hogy azt gondolja, amikor így magába merül, hogy ő neki minden áron ki kell amellett tartani, amit eddig képviselt, hogy minden áron ki kell neki, vagy azt a nézőpontot, azt a szemléletet kell képviselni továbbra is, ahogyan eddig élt, ahogy eddig gondolkodott. Annak ellenére, hogy lehet, hogy ő neki vannak ilyen belső késztetései, hogy hát lehet, hogy nem úgy van, hogy meg kéne gondolni dolgokat, át kellene formálni. Igazság szerint ez most a Skorpió havában járunk, és ez egy nagyon nagy, tehát a Skorpió hava az az elengedés hónapja, amikor felülbíráljuk magunkba, a saját belső énünkben nézünk, és megállapítjuk, hogy mi az, ami már nem a mi érdekeinknek megfelelő dolgok, de ebbe szokott beleszólni azok a minták, amelyeket mi kapunk az őseinktől, vagy kaptunk az őseinktől, amelyek nem biztos, hogy jók. És én nem vagyok ennek ellene, csak sőt, kifejezetten azt gondolom, hogy nagyon sok minden jó volt a régieknél, csak kritikusan kell nézni, hogy mi volt az, amit ők tőlük kaptunk, az jó volt, és mi az, ami meg nem. És itt olyan, mintha ő pontosan ugyanezzel küzdene. Persze ez azért van most, mint ahogy elkezdtem mondani, mert most nagyon sok olyan energia vesz körül bennünket, ami erre a számvetésre késztet mindenkit. De különösen azokat, azok érzik, akiknek úgymond most érkezett el az idő, és akiknek most kell ezzel foglalkoznia. Mint ahogy szoktam mondani, hogy mindenkinek van ikerlánk párja, de nem mindenki egyszerre találja meg. Ez is teljesen különböző, és megvan az oka, hogy ki, mikor és miért, és ennek is megvan most az oka, hogy ő neki miért pont most ér ide, de hát láthatólag ő a munkába menekül. Ez volt a legelső szó, ami jött közben, amikor raktam ki. Na nézzük itt a munkát, a katonatisztet, hogy mit jelent itt. Lehetséges, hogy például ha nem találkoztok, vagy lemond találkozókat, randevúkat, akkor arra hivatkozik, a munkára hivatkozik, meg hogy most nagyon sok a terhelés, nagyon sok a munka, nagyon sok mindennel kell. Általában, amikor ilyen van, akkor tehát amikor a munka így az agyunkra megy, mondjuk így, vagy annyira sok lesz, annak azért mindig van valamilyen mögöttes szimbolikus jelentése is. Na nézzük még az ellenséget, hogy mi az,
amit még ő hátra szeretne így hagyni, amivel nem akar foglalkozni. Hát bizony nem akar ő azokkal a szokásaival, azokkal a hétköznapi megéléseivel foglalkozni, amelyeknek a felülvizsgálata éppen indokolt lenne. Igen, csatlakozik ehhez, amit az előbb mondtam, hogy ő érzi ezt a nyomást, ezt az energetikai nyomást, de ő kitartóan a múltnak a berögződései felé figyel, és itt is azt mutatják, hogy ő a bejáratott régi utat akarja követni, és nem akar azokkal foglalkozni, amit így mondjuk energetikailag küldenének felé. Na most még a hűségre kérnék, hogy itt mi az, amihez ő ennyire kitartóan figyel. Lehetséges, hogy itt egyeseknél arról is szó lehet, hogy ő az érzelmekkel nem mer szembenézni, amellett kardoskodik, hogy neki nincsenek kifejezetten érzései, amellett kardoskodik, hogy ez, amit ő érez, azok nem mély érzések, hanem azok csak ilyen felszínes szórakozások. Ugyanakkor azért gondolkodik is rajta, és fél attól, hogy kiderülnek itt olyan dolgok, hogy azért itt valami más is van a háttérben. És ezek elől is nagyon gyakran menekülünk munkába, és ez férfiakra, nőkre egyaránt érvényes. Azt tapasztalom, hogy ez mindenkinek egy menekvési útvonal, hogy a munkára hivatkozva munkamániás lesz az ember. Persze ahhoz kellenek olyan égi állások is, amik ezeknek a lehetőségét megteremti valaki számára, mert aki alapvetően egy, hát mondjuk így, hogy nem az, hogy lusta, tehát nem ilyen rossz, negatív értelemben, hanem aki nem egy munkamániás típusú ember, akkor az legfeljebb ilyen erős tempót vesz fel, és akkor az neki már munkamániának számít, míg ugyanez egy másik embernél az ő erős tempója, az a másik embernél egy laza könnyű dolog, mert az ő tempójához meg sokkal több fér, tehát hogy így mindenkinek a saját viszonylatában kell ezt értelmezni, hogy munkamániássá válik, kinek a saját maga szokásos megéléséhez képest. De az látszik itt, hogy olyan, mintha ő menekülne az elől, hogy ő ne kelljen neki szembenézni érzésekkel, ne kelljen neki megállapítani magáról, hogy vannak érzései. Na és akkor megnézzük, hogy veled kapcsolatosan vannak-e gondolatai, mert itt nagyon sok minden volt. Vannak-e gondolatai veled kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett kedvesnek? Ez a kérdés, hogy milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Mit gondol ő? Mit gondol ő a nézővel kapcsolatban? Hát elképzelhető, hogy sokat gondolkodik azon, hogy amikor ő magába fordult, vagy amikor ő mondjuk így magadra hagyott, akkor ő a belső hazugságaival, vagy önigazolásaival foglalkozott, vagy foglalkozik, és ezekkel próbál szembenézni, de őszintén szólva nem könnyű, mert ott is nagyon jó álcának használja a munkát, hogy sok dolgom van, most nem érek rá ezzel foglalkozni, vagy ez most ugye általában akkor mondjuk ezt, hogyha valami kellemetlen, és nem akarunk vele szembenézni, akkor mindig találunk kifogást.
És amikor, és akkor megint ilyen figyelemfelhívásként mondom, hogy amikor találunk kifogást, hogy miért nem tudunk megcsinálni valamit, és hogy például, hogy annyi minden történik körülöttem, hogy most nem érek rá erre, arra, amarra, na az azt jelenti, hogy mi nem akarunk azzal foglalkozni. Nem körülöttünk történik, ez az, amikor mi vonzunk be olyan energiákat, hogy akadályozzatok már meg engem abban, hogy nekem azzal kell foglalkozni, bármennyire hihetetlen is, így működik a világ. Mert hogy a láthatatlan világban nem csak a teremtő van, meg az angyalok, meg a démonok, meg a gonosz oldal, hanem ott energiák is vannak, amelyeket mi indítunk el magunkból, és amelyek bizony a mi belső mélyünkben rejlő, kimondatlan, tudatalattinkban levő ellenállást is tükrözik, és aztán egyszer csak hopp, szembe jön velünk valami, és akkor megállapítjuk, hogy az ez olyan, mint amit én gondolok, vagy ez olyan, mint amitől én féltem, és ez mind tőlünk van. Na ez is a láthatatlan világ része, meg a többi is, amit elsoroltam. Szóval ő így veled kapcsolatos gondolataiban ezt a fajta önigazolást használja, mondjuk így, hogy ő neki rengeteg dolga van, és akkor én most így nem ér rá azokkal a bosszúságokkal foglalkozni. Na nézzük az utazást, mert hogy itt azért mégiscsak valami történik, még hogyha ez így benne is. Ugyanakkor pedig azt látja, hogy azt is tudja valahol mélyen belül, hogy jó lenne, és neki nagyon hasznos és szerencsés volna, hogyha ő tudna ezekkel foglalkozni, mert a múltnak a szép és jó dolgait, azokat így elveszítette, hogy ezzel sem foglalkozik. Tehát, hogy itt összeütközik benne azok az énünknek az a kapcsi része, aki szeretné megtartani a jót, a szépet, de nem akarok szembenézni a negatívval. És ő benne most így ez ütközik, így amikor rád gondol, és láthatóan volt a múltban olyan, amit ő nagyon értékelt, amit ő nagyon szeretett, de hát most ez problémát okoz benne. Na, nézzük itt a hamisságot. Nem is keveset, mert nagyon sok a negatív lap. Hát lehetséges, hogy itt olyan körülmények vannak alapvetően, és akkor ez nem az a körülmény, amit ő most vonz be, hanem alapvetően már régebben létrehozott egy körülményt, egy családot, egy olyan ismerőst, akinek mondjuk így, hogy folyamatosan hazudott, vagy folyamatosan azt mondta, amit hallani akar a másik, és akkor ez nem a hazugság, hanem tényleg van, tényleg csinálunk ilyet. Ez a megfelelési kényszer által vezérelt működésünknek a része, hogy ott van a pillanatban, azt érezzük igaznak, amit a másiknak mondunk, csak mert meg akarunk neki felelni. Ez egy nagyon mélyen gyökerező belső gyermeksérülés, ez egy nagyon mélyen belénk kivódott, 2-3 éves korunkban belénk kivódott olyan sérülés, amit nem tudunk csak így hopp, csettintésre kianalizálni magunkból, ehhez azért több kell, csomó felismerés, de ennek hatására szoktunk így viselkedni, hogy mi meg vagyunk győződve róla, hogy mikor valakinek megfelelünk, és mondunk valamit, és csinálunk valamit, azt azért csináljuk, mert mi azt úgy gondoljuk, de valójában meg utólag, ha visszagondolunk rá, akkor meg be kell látnunk, hogy nem, az nagyon nem volt jó nekünk, és mi nem is éreztük ott jól magunkat. Ez nagyon jó eligazító egyébként, hogyha nem is érezzük jól magunkat, akkor igazából hazudunk. Na de hát ezt nem fogjuk így elismerni magunknak. De ő pont ilyesmivel szembesül. Na nézzük még itt a tolvaj.
Ó, hát a sötét titkok azért itt vannak, amit ő próbál száműzni veled kapcsolatosan, azokra az érzésekre, amiket te általad megtapasztalt, és ez egy olyan újszerű érzés, amit ő lehet, hogy korábban nem érzett még, vagy már nagyon régen, tehát ifjú korában érzett csak. Tehát, hogy így ez is itt van a gondolataiban. Hát mint mindannyiunknak számos dolog történik, persze nem egyszerre, hanem ezt mondjuk így, hogy egymás után, vagy akár ez egy több nap is lehet, én nem tudom ezt így megmondani, hogy kinél mikor, de az a lényeg, hogy így nagyon is összefüggenek ezek a dolgok azzal, hogy ő megpróbálja magából kitisztítani a hamisságot, a hazugságokat, vagy azokat, amivel ő nem szívesen néz szembe, de ahhoz az kell, hogy ő ezt is elismerje, meg ezt is elismerje, és ez az ösztönző, hogy ő szeretné megkapni azt a jót, amit régen. Na, és akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne veled kapcsolatosan, milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Lássuk a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek milyen érzései vannak, mit érez. Mit érez ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak. Hát én azt gondolom, hogy akit az előbb is láttunk, hogy ő neki bizony van olyan személy a környezetében, a hitrendszerében, az ő világában, aki nagyon fontos bizonyos szempontból az életében, az újra és újra emlékezteti őt azokra a kötelességeire, azokra az ígéreteire, és amit ő esetleg a múltban ilyen hirtelen felindulásból tett, és ennek valami köze van a te irántad való érzésekhez. Persze lehetsz te is ez a személy, hogyha te idősebb vagy megfontosabb vagy, mint ő. Elképzelhető, hogy te vagy az, aki erre emlékezteti, hogy a múltban ő miket ígért neked, de itt nem ezt érzem jellemzőnek. Na nézzük itt a váratlan örömet. Ó, hát nagyon mély félelmeket kelt benne ezek az emlékeztetések. Tudjátok, ez úgy működik bennünk, hogy ezek a piros gombok, ezek a nyomógombok, amikor a másik fél nagyon gyakran, tudatosan és szándékosan nyomogatja bennünk, vagy nálunk ezeket a gombokat, azzal, hogy olyan szófordulatokat és olyan mondatokat használ, amit mondjuk annak idején 2-3 éves korunkban hallottunk, amikor ezt a nagy sérülést, ugye amit az előbb is mondtam, összeszedtük, és annak idején ez ilyen tűzzel vésődött belénk az a mondat, ahogyan mi rögzítettük magunkban, hogy mi nem vagyunk szerethetők, mi nem vagyunk jók, és hogy akkor leszünk jók, hogyha ezt csináljuk, és olyan, minthogyha itt ez a személy neki ezeket a tűzzel vésett mondatokat kapargatná meg újra, és nagyon fél ettől. Nagyon fél attól, hogy mélységes mély félelem van benne ez emiatt is, meg amiatt is, hogy ő neki változtatni kell. Most képzeljük el azt, hogy ez be van vésődve oda 10-20-30-40 éve, vagy 50 éve ezek a mondatok, és hozzászoktunk ezekhez. Ezekkel élünk együtt, ezt ismerjük. Nem ismerjük a világnak azt a részét, ahol nincsenek ilyen mondatok. El sem tudjuk képzelni. Most csak így
az átlag ember, nagyon kevés az, aki eljut Dominikára, azokra a paradicsomokba, üdülő paradicsomokba, ahol a tengerben állnak a nádfedeles kaibák. El sem tudjuk képzelni, hogy milyen ott a mindennapok, amikor mondjuk süt a nap, az még csak-csak szép. De amikor jön a vihar, hogy abban a kaibában micsoda elképesztő félelem lehet rajtunk úrrá. És olyankor kimenni és azt mondani, hogy én mégis a szárazföldet választom, és nem itt akarok élni, bármennyire is szép, amikor gyönyörű napsütés van. Na hát ez egy ilyen nagyon lehetetlen helyzetnek tűnik most innen, hogyha elképzeljük akkor is. És neki hasonló nagy dilemmát okoz itt érzésem szerint. Valamiért ez a kép jött most nekem, hogy ez így, ezt mondtam el, hogy ilyen őrült nagy különbség van a között, amikor normál állapot van, és a között, amikor nála bekapcsolják azt a piros gombot, megnyomják, és beindulnak a tűzzel beégetett mondatok, az olyan, mint amikor ebben a gyönyörű üdülő paradicsomban megérkezik az az őrült nagy vihar, és több méteres hullámok, és akkor azt érezzük, hogy Úristen visz mindent és mindent körülöttünk és minket is, és most meghalunk, és most mi lesz, és csak ezt éljen túl. Tehát ezt az elképesztően nagy félelmet érzékelem itt, hogy ő bármin is változtasson. Na nézzük még itt a szerencsétlenséget. Még akkor is, hogyha tudja, hogy ez neked fájdalmat okoz, és akkor is, hogyha téged emiatt esetleg hátra kell hagyni, akkor is egyenlőre ebben a mélységes, mély félelemben van. Tehát ez most így kapcsolódik hozzá, itt az érzés, te irántad érzésekre kérdeztünk rá, de valójában az övét ismertük meg, a saját magával kapcsolatosan mély érzéseit, és hiába vagy neki te mondjuk az ő társa, párja, a szívének kívánsága, ez a félelem, ami gyermekkora óta ott van benne, és amit nagyon jól kihasznál ez a személy, és újra megpendít benne, azt ő nem bírja egyenlőre felülírni. És én ezért is csinálom a videókat ilyen módon, hogy így erre érezzünk rá, hogy a másik ember, és mi magunk is, tehát nem csak ő, mert amikor mi ilyet látunk, akkor az azt jelenti, hogy nekünk is megvannak ugyanilyen saját piros gombjaink, csak mi sem akarunk vele szembenézni, mint ahogy ő is ott a munkába menekült az előbb, hogy mi magunk vizsgáljuk meg, hogy mi ez, amiért nem akarunk, és mi ez az elképesztő félelem itt bennünk. Mi az, ami miatt nem tudunk lépni ő neki is, meg mi magunknak is. Megnézzük, hogy azért jön-e, közeledik-e felétek, és akkor a kérdés az, hogy ez a szeretet kedves, mire számíthat a néző ettől a szeretet kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle, eltolja magától a szeretetet, eltolja magától az érzéseit, lehet, hogy ez az a minta, amit otthon látott, lehet, hogy ezt látta, például nem gondolunk rá, de amikor ilyen kényszerből együtt marad a férj és feleség, akkor a gyermek, ő azt az energetikát érzi, ahogy az előbb is elmondtam a láthatatlan világról, hogy ők valójában utálják egymást, és ez fog neki mintaként beívódni, mert
apa és anya ezt várja el tőlem. És innentől kezdve mindenkinek az élete ugyanilyen, hogy így adódik tovább. És láthatóan mély érzései vannak, de eltolja magától, mert itt vannak a szülői minták, amiket le kellene rakni, de hát ő gondolkodik rajta, hogy most tényleg, mint például ugye nálam is nem váltak el a szüleim, függetlenül attól, hogy mondjuk szerintem az édesapámnak a fejében ez megfordult, de a másik, az édesanyám meg, hát mondjuk így, hogy hasonlóan itt az előbbiekhez nyomogatta a gombjait, és nem engedte szabadjára. És aztán ezt így megéltük, ezért tudok ilyen nagyon élethűen beszélni róla, mert érzékelem a saját energiáimat, akkor félelmeimet. Na nézzük még itt a katonatisztet, hogy ez itt mit jelent. Hát nagyon nehéz lenne ezen kiváltoztatni, az biztos. És ő ezen rengeteget hezitál, nagyon küzd magával, nem nagyon. Na nézzük még a veszteséget, nem nagyon szívesen tenni ezt. Hát fél a kapcsolódástól, fél a szokásain változtatni, amit az előbb ott láttunk, ugyanezt látjuk itt most, továbbra is megmarad benne, tehát a következő időszakban úgy látom, hogy ez a jelenleg meglévő hullám marad az életében, gondolatokban, érzésekben, ez marad az életében, és tőletek meg mondjuk együttérzést, kitartást várna, és azt gondolom, hogy ha itt vagytok és hallgatjátok ezt, meg elgondolkodtak esetleg azokon a háttéri információkról, amiket így közben elmondtam, akkor talán meg is fogja kapni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Ne felejtsétek el a még érvényes az 50%-os kedvezmény mindenre, minden, ami a webshopban található. A Hála 50 kuponkóddal ismét azzal tudjátok érvényesíteni, de tudtok nekem írni, az is a leírásban megtalálható az elérhetőségem, és akkor ott is tudunk egyeztetni, meg beszélni. Köszönöm, ha megírjátok a gondolatotokat a kommentekben, a lájkokat és feliratkozásokat, és egyébként, amíg nem találkozunk, addig minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!